Sziasztok! Készítsük el együtt ezt a cápás meglepetésrajzot. Első lépésként félbehajtjuk a lapunkat, majd a felső részt felhajtva, ismét félbe. A hajtásvonal fölé húzzunk egy vízszintes vonalat, majd ennek a végébe megrajzoljuk a cápa hátúszonyát. Folytatjuk egy egyenes vonallal, majd a végébe megrajzoljuk a cápa farokúszonyát. Visszajövünk ide, előre, és egy ívelt vonalat húzunk lefelé a hajtásvonal alá, körülbelül idáig. Ide megrajzoljuk a mellúszonyát. Majd a hajtásvonal alatt folytatjuk a farokúszonyát. És itt egy ívelt vonallal összekötjük az uszonyait. Most rajzoljuk meg a cápa szemét. Eléje rakjunk egy pöttyöt, ez lesz az orra. Ide a hajtásvonal fölé 3 ívelt vonalat húzunk, ez lesz a kopoltyúja. Nyissuk ki a lapunkat. Kössük össze egy egyenes vonallal a farokúszonyát. Majd az orránál lévő ívelt vonalat folytassuk a hajtásvonal alatt, körülbelül idáig. Ezután ezt a lenti vonalat hosszabbítsuk meg felfelé, majd folytassuk jobbra. Itt pedig kössük össze őket. Rajzoljuk meg háromszögekkel a fogait felül és alul is. Ha szeretnétek, a cápa szájához rajzolhattok kisebb halakat. Ha ti is elkészültetek, színezzük ki! Készen is vagyunk! Remélem tetszett, és legközelebb is velem rajzoltok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!